Most először tartanak finn-magyar kétnyelvű tábort Zalaegerszegen. A kezdeményezés még 1991-ben indult, és a fővárosi Kalevala baráti körtől ered. Azóta felváltva rendeznek intenzív nyelvtanulással egybekötött táborokat Finnországban és Magyarországon. Zalaegerszegre 24 felnőtt korú diák és nyelvtanár érkezett. A tábornyitó ünnepséget ma délután tartották. A 2 évvel ezelőtti tapolcai találkozón született meg az elhatározás, hogy Zalaegerszegen rendezzék meg a soron következő kétnyelvű tábort. A résztvevők 80%-a visszajáró. Van, aki már 3 évtizede tanulgatja a magyar nyelvet. Több mint 30 évvel ezelőtt kezdtem magyar nyelvet tanulni, de abba hagytam, mert nem tudtam használni a munkában. De végül, amikor nyugdíjas lettem 2 évvel ezelőtt, úgy döntöttem, hogy inkább fogok frissíteni magyar tudásomat, mint valami új nyelvet tanulni, mint például franciát, olaszt vagy spanyol nyelvet. A két nép mostanában ugyan vitatott nyelvi rokonsága jó alapot ad arra, hogy egymás kultúrájában jártasabbak legyenek. Én azt hiszem, hogy az a barátság, ami régóta kialakult, és testvérvárosok között, vagy akár csak civil szervezetek között, vagy iskolák között létezik, ez a kölcsönös tiszteleten alapul, és azt hiszem, hogy a magyar kultúra ugyanúgy kedvelt Finnországban, mint a magyarok számára például Sibelius zenéje, vagy Akseli Gallen-Kallela festményei. Zalaegerszegnek van finn testvérvárosa is, Varkaus. Még a rendszerváltás előtt létesített Finnországba Varkausszal testvérvárosi kapcsolatot. 1977-ben jött létre ez a kapcsolat, azóta folyamatos kontaktusban van egymással a két város, Zalaegerszegen finn-magyar baráti társaság van, élénk kulturális és oktatási kapcsolatok vannak. Épp itt volt az ideje, hogy Zalaegerszegre is elkerüljön ez a hagyományosan Magyarországon megrendezésre kerülő finn-magyar nyelvi tábor. Búcsúzóul pedig egy mondat dallamos finn nyelven a tamperei vendégtől. Olen erittäin tyytyväinen, että minulla on mahdollisuus tulla jälleen kerran Unkarin, hogy nagyon örülök azért, hogy van még lehetőségem újra jönni ide Magyarországra.